A dominó család! Nem kell neki! A Gólya család! Nem kell! Álljál Béla! Már nem szokva neki hátra! Búcsúztassal! A legjobb barátja volt! Fentje! Hozzák a világot! Úgy tudnál nyugodtan! A cipőire maradt! Jóra! Ingyen van a fej! Most már nem iszik! Most már nem iszik többet! Abonyi kincs! Nem iszik! Menj arra! Renges! Jó van! Végettem a tényleg! Feltámasztom! Tedd össze a kezedet! Tedd össze a kezed Tedd így! össze a kezedet így! Jaj, ide! Jaj! Nem jön el! Oda már! Lehúzom van a... Állj fel, Kavics! Állj fel! Állj fel, Kavics! Jaj, de ide! Segít, Csóri! Csó! Látod, gúnyolódik rajtad? Igen. Hát így csináltam, fogadkozz bele! Mert nem jöttél dolgozni. Fogadkozz bele! Nem tudtam. Nem tud. Ingyen élő lennék. Fogadkozz bele! Húzzalak fel! Jó, mennyi. Menjetek! Ezt is menjétek fel! A kezit ide! Csípott börtönös rá! Nem, milyen tetoválás van itt? A Yakuza! Mikor vetted meg Jappán? Hozd a lapátot, dobáljon ki! Te szóltad le. Hát te így fitettem, hogy jöjjön Jappán. Kelljé! Kell, munka van. Itt van Varga Zoli. Itt van Varga Zoli. Kelj fel! Hely! Itt van Varga Zoli. Ennyi. Hol lakol? Legyem a szíve. Majd legyem a szíve, hol lakol? Már meg. Kis hát, nem vagyok, mint Gyuszi. Gyuszi munkára való. Meg így fényás. Igen. Megetted az egész 20 bűröst. Nem, most már feltállnak. Azt mondja, bűnös, megittad az egész